lélek gyümölcse pedig szeretet, öröm, békesség. Szeretet, öröm, békesség. Szeretet, öröm, pusztítás és erőszak előtt. Erőszak. Jó napot kívánok! Ön árul valamit? Persze. És egy régi lelkészről nem tud esetleg? Viszont drága lesz. Hát, rendben. Hogy itt mész elő, beszélsz jókra. Köszönöm szépen. Köszönöm. Várj! Biblia esetleg nem érdekel? Nem érdekel, már van nekem. Köszönöm, viszontlátásra. Már így is elvettél 5 percet az életemből, szóval biztos én is elveszek egy kicsit a tiédből. Tudod, úgy kellene ezt az egészet felfognod, hogy én vagyok a tanár, te vagy a diák. Osztálytársaid pedig betegek, és el kellene vigyed a leckét. Csak hogy nem leckéről van szó, mert bárcsak leckéről lenne szó, hanem a bűnről és az örökkározatról, amely mindenkire vár. Gyógyír pedig, hát egy van, az pedig egyedül Jézusnak az áldozata. Mivel tudod, az, hogy bejuss a mennybe, és ezt jól meg kellett tanulnom hosszú éveken át, nagyon-nagyon jó kell legyél. De annyira jó, hogy a jó nem fejezi ki, hogy mennyire nagyon jó. Ilyen jó-jó-jó. Viszont, bár ez a rossz hír, a jó hír az, hogy nem kell, de az legyél. Jézus az volt helyetted, és hogyha benne hiszel üdvösségedért, hogyha benne bízol, akkor örök életed lehet. Na, de elvégre te egyáltalán hogy is tudtad, hogy itt vagy? Hogy is találtál meg? Nem tudom, de mégsem. Pontosan. Valahogy itt áll meg téged Isten is ebben a reménytelen világban. Na, de most erre egy utadra, ez nem szálloda. Ok nélkül ne gyere ide. Mi a baj, komám? Elegem van. A Jóisten megsegít majd. Békesség Istentől, kövessetek az ő szavát. Békesség